A héten elindult a Nyír VV Nonprofit Kft. Balkonföld akciója. A társaság gépjárművei folyamatosan szállítják a komposztos termőföldet az előre meghatározott helyszínekre. A lakosság részéről egyre nagyobb az érdeklődés az akció iránt. Több mint 100 helyszínre, 160 köbméternyi komposztos termőföldkeveréket szállítunk ki. Az elmúlt évekhez viszonyítva az látszik, hogy minden évben körülbelül egy 15-20 köbméterrel több nagyobb mennyiséget szállítunk ki. Ez azt jelzi, hogy a lakosság fogékony erre a feladatra, és tevékenyen is részt vesz Nyíregyháza virágosításában. A kihelyezett balkonföld mennyisége attól függ, hogy éppen melyik városrészbe kerül kiszállításra. Hiszen egy olyan környékre, ahol főként 10 emeletes lakóházak találhatóak, nagyobb mennyiség szükséges, akár 5 köbméter is. Ez nem egy helyen, hanem több részletben leborítva áll a lakosság rendelkezésére. Ezt láthattuk Örökösföldön, a Fazekas János téren is. A kisebb társasházi lakóvezetekbe pedig 1-2 köbmétert szállítanak ki változó helyszínekre. Nekünk a felkészítés már elkezdődött másfél hónappal ezelőtt, amikor az anyagokat beszereztük hozzá, illetve összekevertük több alkalommal a megfelelő keverési arány, illetve a homogenitás miatt. Gyakorlatilag tegnap kezdtük el a kiszállítást, és ma már gőzerővel folyik. Reméljük az időjárás nem nehezíti meg dolgainkat, illetve alkalmas lesz a hétvége ahhoz, hogy ültessen mindenki. Keckó János hozzátette. A program célja, hogy a lakosságot minél nagyobb mértékben bevonják a zöld felület növelésébe, és hogy a lehető legtöbb helyen legyenek virágzó erkélyek, balkonládák, ablakok és teraszok.